egyetlen találkozó döntött a továbbjutásról. Balatonfüred 29-20-ra diadalmaskodott azon az összecsapáson, így a Balatonfüred már egészen biztosan ott van a legjobb 4 között, és hát oda igyekszik a Tatabánya és a Gyöngyös is. Hogyha a papírformát nézzük, akkor erre a Tatabányának van nagyobb esélye, és ezt nyilatkozta a mérkőzés előtt a Gyöngyös vezetőedzője is, akivel beszélgettem, és azt mondta nekem, hogy alapvetően tisztában vannak vele, hogy a Tatabánya esélyesebb most náluk, de mivel ez egy 2 mérkőzésig tartó párharc, oda-vissza alapon mérkőznek a csapatok, másodjára egyébként majd március 7-én Gyöngyösön csapnak össze, tehát ezért tisztában vannak vele. Közben megvan az első gól egyébként, hogy egy kicsit bele voltam még a kezdeti gondolatokba. Balogh Zsolt szerezte, a Gyöngyös 1-0-ra vezet. Tehát tisztában vannak vele, hogy jobb csapat a Tatabánya, és éppen ezért, hogyha már egy tisztes vereséget szenvednek itt, Tatabánya már azzal is elégedettek lennének egyébként. Tehát a cél a győzelem, és nagyon kíváncsi egyébként arra a mester, hogy a Tatabányát a 2 új igazolás szerkezetileg mennyire fogja átvariálni. A Gál Gyulát nagyon nagy tapssal köszöntötte ismét Tatabányának közönség, közben megszerzi első gólját a Tatabánya is, méghozzá Rédei István jó voltából, 1-0 után, tehát egalizál a Tatabánya. Hát Gál Gyulát nagyon nagy tapssal köszöntötte a közönség, ezt talán már hallhatták az előzetesben, amikor ide kapcsoltunk vissza Tatabányára. Balogh Zsolt közben visszaállítja az 1 gólos különbséget. Balogh Zsolt ezáltal már 2 gólos, 2-1-re vezet ezzel a Braun Gyöngyös. A második perc végén vagyunk. Tatabánya edzője Debre Viktor egyébként azt nyilatkozta a mérkőzés előtt, hogy mindenféleképpen egy jó mérkőzést szeretnének játszani a Gyöngyössel, és természetesen egy tatabányai győzelemmel lenne csak elégedett, és hát szeretnének a 4 közé jutni. Rédei egy újabb próbálkozás, hogy ezúttal leblokkolják a sárga mezesek, és jöhet is egy újabb gyöngyösi támadás. Balogh, Halász nem ismeretlen játékos, itt Tatabányán éveket töltött a kék-fehér gárdában. Nem is olyan régen, fél évvel ezelőtt igazolt Tatabányáról a Gyöngyöshöz. És már az új igazolásoknál tartunk, ugye említettem, hogy Gál Gyulát már nagy tapssal köszöntötte a közönség, ő itt van, 77-essel fog majd pályára lépni, de én azt hiszem, hogy az utolsó dolog az a messzám, ami miatt kitűnik a mezőnyből Gál Gyula, a pályára fog lépni, szerintem azonnal észre fogja őt mindenki venni, és hát dobogó miatt jön, a dobogóra szeretne fölállni a Tatabányával a bajnokságban, hiszen a Tatabánya nem csak a magyar kupában, hanem a bajnokságban is a 4 közé igyekszik. Hát ott sem lesz könnyű dolguk, mint hogy ma sem a Gyöngyös ellen. Köze már a Balognál a labda, Balogh visszateszi. Juhász azonban mellé pattintja a labdát, és Szente most találkozik először a játékszerrel, és ismét döntetlen egy nagyon gyors indítás után rohan el Kanyó Ádám a labdával. Közben Bordán, nem Dénes László, nem Bordán, mert Dénes László az, aki sárgalapot kap. Bordán is ott volt a közelben, de Dénes sárgul be. Szabaddobást végezhet el Gyöngyös, Sándor Ákos, Juhász. Halász keresi a labdával. Halász egyébként Tatabányának is egyik kiválósága volt. Itt a Gyöngyöst is viszi a hátán, de egyébként nem csak Halász az egyetlen a gyöngyösieknél, hiszen nála van a labda, Baloghnak adja a 2 gólos, Balogh leteszi szélre. Nem tud Szalapai betörni a hatoson belülre. Balogh egy újabb kísérlet, Harsányi azonban megszerzi a kipattanót, jöhet a Tatabánya, Lele, aki bemutatkozott a szünetben, a válogatott szünetben, a magyar válogatottban is. Megszakítja a játékot a játékvezető, visszarendeli. Szóval Lele bemutatkozott a Karácsony Kupán a magyar válogatottban is, úgyhogy újabb magyar válogatott taggal bűvült a Tatabánya kerete. Egyébként nagyon sok rutinos játékosa van a Gyöngyösnek is, hogy más
említ, csak éppen az Ivo Diaz egy picit megvillentő Doros Ákos, akik szintén játszott itt Tatabányán, úgyhogy nem mondhatjuk, hogy nem ismerik egymást jól a csapatok. Hát Lele Ákosról meg nem mondhatom, hogy nem ismeri jól a felső sarkot, most azonban mégis éppen, hogy egy picivel, de mellé durrantott. Az egyébként egészen biztos, hogy egy kiegyensúlyozottabb, nagyobb csatát hozó találkozót láthatunk majd most, mint az előző mérkőzésen a Tata és a Veszprém között. Egy picivel talán esélyesebb a Tatabány itt hazai pályán, meg azért mindenféleképpen. Ivo Diaz Bordán Bálint fölé pattintja, nem tudja megszerezni a vezetést a Tatabánya, pedig ugye mind a kétszer a Gyöngyös vezetett a találkozón, de még csak 5 perc telt el, úgyhogy még csak tanulják egymást, ismerkednek egymással a csapatok. Balog és Halász ezt nagyon gyorsan megállapítani, hogy ez a két játékostól függ a Gyöngyösnek a támadási vezetés, és Gyöngyös támadásai ezt a két játékos szabnak formát rájuk. Balog Zsolt, ő jegyzi ugye a Tatabány ellen a Gyöngyös mind a 2 gólját. Lövőcsel, Juhász le egészen a szélre, ott azonban Balog nem tudott beugrani, nagyon jól fogta a szöget Tanyó Ádám. Szente Gábor pedig találkozik ismét a labdával, ez pedig nem jelentett mást, mint hogy kivédte, ugyanis nem a hálóból kellett kikotorászni a lasztit, hanem szépen blokkolt. Lele Ákos, Ivo Diaz. Ivo keresi a társakat, végül meg is találja azt Bordán Bálint személyében, de Bordán Bálint Doros Ákos mert azért olykor szerintem el fog törpülni, már csak azért is, mert hát jó fej magassági különbség van kettejük között, tehát majd Bordán Bálint valamilyen úton módon ezt a magasságbeli hátrányát megpróbálja majd kiegyenlíteni. Hát ezt most annyira sikerült kiegyenlíteni, hogy egy szabad dobástól kiharcolni a tatabányiak beállósa. Bordán Bálint majd örlődni fog szerintem Doros Ákosék mellett. Tehát, hogyha azt mondtam, hogy Doros Ákos mellől majd meglátjuk, hogy mit fog tudni Bordán Bálint kezdeni magával és a támadásokkal, hát ezt most igen gyorsan megláttuk. Olyannyira, hogy nem elég, hogy gólt szerez Bordán Bálint, még ki is állítja magáról Doros Ákost, úgyhogy egy 2 perces figyelmeztetéssel kezd Doros Ákos, ezzel teszi le a névjegyét. 2 percig tehát ember hátrányban támad, illetve védekezik a Gyöngyös, most éppen a támadás során. Szabó György érkezett először a pályára, és elpattintják Halász elől a labdát. Ha jól láttam, akkor Harsányi Gergő volt nagyon szemfüles, az a Harsány, aki megjárta az Európa-bajnokságot is, közben már Kanyó a képen. Lelét keresi, Lele szinte csak támadásokban van bent a Tatabányánál. Ivo Diaz és Lele, na most mutatja be Ivo a figurát. Kíváncsi vagyok, hogy mit kezd emberelőnyben a Tatabánya, még 1 perc, 15 másodpercig támadhatnak a fehér mezesek. Ezt még nem mondtam el, de szerintem mindenki tisztában van vele. Ivo Diaz nem pörög be a labda, nem pörög be a labda Kenyenes Pál lábai között a kapuba, úgyhogy ezt az ember előnyös szituációt eddig sokkal jobban éli meg jobban jön ki belőle a Gyöngyös, már csak azért is, mert Gazdag Tibor lerohanás után átejti Szentét és egalizál 3-3, úgyhogy eddig a Tatabányi ember előnye 0-1 az ő szempontjukból. Ivo Diaz kíváncsi, hogy megpróbálkozik ismét a lövéssel, nem, most hagyja Lelét, Lele leteszi a szélre, és most egy hatalmas gólt ragaszt Kenyeres Pál kapujába Lele Ákos. Úgyhogy én azt hiszem, hogy nem véletlen, hogy felhívta magára Mocsai Lajos figyelmét a tatabányaiak átdöntője. Nagyon szép gólt láthattunk tőle. Már érkezett is a tatabányaiak védekező sorra be a pályára. Balogh Zsolt. Szalafai betör a szélről, ott Szabó és Dénes útját állják, és leblokkolják a lövést, egyből indulhat a Tatabánya. Visszafújják a játékvezetők a szabad dobást, kicsit higgadtabban, nyugodtabban kell elvégezni azt Harsányi Gergelynek. Lele Ákos
Ivo Diaz jön, meglátja a rést a falon, próbálják széthúzni a Gyöngyösek védelmét, közben már visszajöhetett Doros Ákos. És egy újabb hatalmas gól Lele Ákostól, nem ülök messze egyébként a tatabányaiak VIP részétől. Bódi Dezső és Marosi László is örömújongva csapnak a levegőbe. Két ilyen gyönyörű gólt, ezek még ők se gyakran szoktak látni, és előbb látható közelről Kenyeres Pál arcát, a Gyöngyösek kapusát. Hát szívta ő is a fogát egész rendesen, hogy Lele keze már megint mennyire elsült. Lele ezzel már 2 gólos. 5-3-ra vezet ezzel a Tatabánya. Szép bejátszás, és úgy érzem, hogy ez egy 2 perces kiállítás lesz, így bizony már küldik is le Dénest a pályáról a játékvezetők, és nem kell hozzá nagy jó tehetség, hogy azt mondjuk, hogy ez egy 7 méteres is. Érkezik is a 7-es elvégzéséhez Gazdag Tibor már 1 gólos, meglátjuk, hogy tud-e duplázni. Szente Gábor még megtapogatta a labdát, próbálja megbabonázni a gyöngyösiek dobóját. Hát nem sikerül, megvan a 4. Brown Gyöngyös gól. Gazdag Tibor neve mellé jegyeztetünk akkor föl egy 7 méteresből szerzett találatot. Ember hátrányban most a Tatabánya, Rédei, Diaz, Lele, Harsányi és Kanyó vannak a pályán. Hát az előző ember hátrányos helyzetből, illetve a Tatabánya szempontjából, az ember előnyből nem jött jól ki a kék-fehér gárda. Meglátjuk, hogy most hátrányban mit tudnak kihozni ebből a 2 percből, amiből már csak 1 perc, 24 másodperc van hátra. Rédei próbálkozott meg egy lövéssel, ám ez nem talál utat a kapuba. Kenyeres már indítja is a társakat, és sikerül az indítás és a gólszerzés is. Sándor Ákos a gólszerző, úgyhogy eddig jobban jön ki az ember előnyéből a Gyöngyös, mint tette azt Tatabánya pár perccel ezelőtt. 11. percbe fordultunk egyébként, már túl is vagyunk a félidő harmadán, 10 percen. Jó mérkőzésen gyorsan telik az idő, pedig röpül, 5-5 az állás. És azt ugye említettem már a beharangozóban és a felvezetőben, közben Lele keresi Rédeit, Rédei Lele, ismét a labda útja, tehát említettem már, hogy 2 mérkőzésen dől el a továbbjutás, tehát hogyha a tatabányaiak szeretnék dűlőre vinni a dolgokat, akkor mindenféleképpen egy kicsit megnyugtató előnnyel szeretnének szerintem majd Gyöngyösre utazni, meg hát egyébként is azért otthon nem kéne kikapni a Gyöngyöstől negyed döntőben, de hát a Gyöngyösnek pont ez a célja, hogy megakadályozza a Tatabányát abban, hogy komolyabb előnyre tegyen szert majd a márciusi visszavágóra. Mutatják Ivo Diaznak, hogy pontosan hol kell elvégezni a szabad dobást, és egy fantasztikus gólt dob ismét Lele Ákos. Hát nem lennék egyébként meglepve, hogyha Lele Ákosért lassan bejelentkezne a Szeged, vagy a Veszprém, hogy szeretnék elvinni akár valami, vagy esetleg egy külföldi csapat, meg hát ugye Lelének nagyon komoly kötődése van a szegediekhez. Lele Ambrus ugye ott az ottani vezető, az édesapja, aki tagja volt annak a magyar válogatottnak, ugye? Szóval Lele egy gyönyörű góllal állítja vissza az 1 gólos különbséget. Sikerül lejátszani a szélre a labdát, ám közben Sándor Ákos marad a földön, és nagyon fájlalja a jobb kezén talán, ha jól látom, a mutató ujját. Érkezik is hozzá a gyors orvosi segítség, és hát nagyon remélem, hogy nem sérült meg. Az előző mérkőzésen itt Kanyónak volt egy kisebb újsérülése. Kanyó Balázsnak ő tudta folytatni a játékot, tehát nagyon remélem, hogy Sándor Ákosnak sem kell kényszerűen kiválnia már 11 perc 30 másodperc után. Kapja rá a kötést az ujjára, és hát sétál lefelé a orvosi segítséggel. Képen látható Sándor Ákos, ugye ő már feliratkozott a gólszerzők közé. Már érkezett is helyette játékostárs. Itt jön Debreceni Dávid. Ő jön be Sándor Ákos helyére, és közben kiegészült a Tatabánya, tehát ismét 6-6 ellen. Zárt védekezéssel próbálkoznak most a kék-fehérek, a hazaiak. Közben ápolják a kispadon Sándor Ákos. Juhász, Halász, ám végül Dénes. Végül megpattan. Debreceni Dávid lábán a labda. A
játékvezetők szabálytalannak ítélték az előző megmozdulását, olyannyira, hogy még egy sárgalapos figyelmeztetésben is részesült a frissen beállt gyöngyösi játékos. Lelekapja a labdát Rédeitől. Na, kíváncsiak vagyunk, hogy vajon ezt a támadást hogy játsza meg a Tatabánya. Most Lele ment be irányítani, és Diaz lépett ki jobb szél, és őnek már most beváltott jobb átlövői posztra. Hordán gyűrkőzik a beállósokat, próbálja megcsinálni a helyet Rédeinek. Sikerül is, Rédei megszerzi az újabb tatabányai gólt. Ez Rédei második találata immár, és a 7. tatabányai gól. Szépen lassan próbál ellépni a sárga mezes Gyöngyöstől a tatabányai, mert 2 közt a különbség 13 percnyi játék után. Halász Máté nem sokat mutatott magából korábbi csapata ellen. Szerintem a gyöngyösek is főként tőle várják majd azt, hogy a hátára vegye a csapatot. Hát eddig ez még nem történt meg. Juhász és Halász összjátékát láthatjuk. Balogh Zsolt, aki az első percben szerzett 2 gólja, után kicsit eltűnt, ez a bejátszás azonban nem találja meg közben Debreceni Dávidot. A szabálytalanság miatt azonban visszafújják a játékvezetők a labdát, és már jöhet is a Gyöngyös ismét Balogh. Na, hiányoltam Balogot. Ismét villant, Szente pedig neki is esett a kapufának, és mutatja Devre Viktornak, hogy bocsi, ez én voltam, ezen jobban rajta kellett volna lennem ezen a lövésen. Kint a kapuból a kispadra, sorry, következőt megfogom. No, följegyeztünk egy újabb gólt, Balogh Zsolt mellé, ezzel már 3 gólos, és tartja a lépést Lele Ákossal, és ismét jöhet a Tatabánya. Ivo Diaz, megpattan a lövése, először a blokkon, utána a kapus kezén, és miáltal belekapott Kenyeres Pál is, így egyből a Gyöngyös jöhet. Nagyon szépen ront ki a falból Rédei István, és állítja meg Juhász Károlyt. És Halász és Juhász most beszélik meg, hogy mi lesz a következő támadás, vagy a következő figura, amit bemutatnak a tatabányaiak ellen. Ivo Diaz szorosan ráállították Halász Mátéra. Emberkövetéssel próbálják megoldani ezt a támadást a tatabányaiak. Szente pedig gyönyörűen kap el a labdába, nem sikerül megszerezni Szalaprai Gábornak első gólját, marad a 7-6-os tatabányai vezetés. Ivo Diaz és Rédei. Hordán Bányátot lerántja a földre. Hordán Bányátot lerántja a földre. Ha jól láttam, akkor igen, Debreceni Dávid volt az, akinek már volt egy sárgalapja, most pedig már mehet is elgondolkodni a padra, hogy mit tett rosszul ebben a szituációban. Már ahogy az arcát elnéztem előbb, úgy érezte, hogy semmit, vagy legalábbis olyan szempontból semmiféleképpen, ami kiállítást ért volna. Hát ismét emberelőben a Tatabánya, ezen a második emberelőjük. Az elsőből ugye nem jól jöttek ki a hazaiak, és meglátjuk, hogy ezzel a 2 perccel mit tudnak kezdeni. Ivo Diazék. Lele Ákos beteszi gyönyörűen a labdát Hordán Bálintnak. A hazai szurkolók nem igazán értik, hogy pontosan mi is történt. Azt mutatja a játékvezető, hogy Hordán Bálintnak kell kimennie a pályáról. 2 perces figyelmeztetésben részesült Hordán Bálint is. Hát ennyi volt, 17 másodpercig lehetett ember előnyben a Tatabánya. Szabálytalanul, igazán nagyon szabálytalanul csinált magának helyet Hordán Bálint ott a 6-oson. Doros Ákos került a földre egyébként Hordán szabálytalanságát követően. Úgyhogy most kicsit szellősebben a csapatok, mind a 2 csapatból egy-egy játékos hiányzik. 5 az 5 ellen, Balogh Zsolt pedig gyönyörűen csinálja meg ezt a helyzetet, ám Szente a bal bokájával tornázza ki a labdát. Szabó már jön is lefele. Most már, hogyha Tatabánya mérkőzésről van szó, akkor nem kell mondani, hogy Szabó György vagy Szabó Tamás, vagy Szabó Tamás eligazolt a téli szünetben a Bányásztól, úgyhogy egy Szabó maradt a Tatabányaiak keretében, méghozzá Szabó György, ő azonban csak védekezésben van bent, Ivo Diaz azonban támadásban, és akárcsak Harsányi Gergely, na először villan a válogatott kiválósága Harsányi Gergely ezen a találkozón, úgyhogy ezzel megszerzi első gólját, és a Tatabánya 8. találatát, 8-6-ra módosul tehát az állás, Tatabánya Gyöngyös 8-6. Szentevét hatalmasat Gazdag Tibor beugrás
támadása után a szélről csinálták meg helyet, Harsányi azonban már támad is, Ivo Diaz előtt egy kis folyosó nyílik, nem pedig nem szokott nem végig menni. Ivo Diaz úgy érzi, hogy oké, hogy gól dobott, de egy 2 percet is megért volna a szabálytalanságok ellene elkövettek. Ivo Diaz is feliratkozik a gólszerzők közé, 9-6-ra módosul tehát az állás Ivo Diaz góljával. Nincsen kiállítás. Most telik le a gyöngyösiek büntetések, kiegészülnek, Debreceni Dávid érkezik vissza, és 17 másodpercig, tehát most csak 10 másodpercig játszhat ember előnyben a Gyöngyös. Egy lövésig azért szerintem szeretnék elvinni. Halász Máté, Szente. Szabi György. Nem véletlen az üdvrivalgás, először a mérkőzés folyamán a pályán Gágy Gyula, ő érkezett beállósnak, Kordán Bálint eddig küzdött Doros Ákosékkal, érkezik Gágy Gyula, Szervusz Gyula, skandálja a közel 800 fönnyi tatabányai szurkoló. Hát Isten hozta Gágy Gyulát ismét Tatabányán. Emlékezhetünk rá, hogy amikor elhagyta a Veszprémet, a magyar válogatott korábbi kiváló beállósa, akkor fél évet játszott itt Tatabányon, és a 3. helyig vitte a Bányászt. Ismét az a cél egyébként, hogy dobogóra vigye a fehérmezes alakulatot. Ezt is nyilatkozta Gágy Gyula. Utána aztán eligazolt Horvátországba, a Zágráb csapatába, ahonnan most Tatabányára visszatért, egy régi új csapatában. Gágy Gyula, és azt mutatja Debreceni Dávid, hogy szerinte Ivo Diaz ellépte ezt a helyzetet, ám Doros Ákost leküldi a játékvezető, és a képen pedig előbb elmutat Gágy Gyula, aki egyébként, hogyha emlékeznek rá, akkor egy kicsit pocakosabb volt pár évvel ezelőtt. Hát nagyon sokat fogyott egyébként Gyula, de erejéből egy tapottat sem veszített, úgyhogy ki is harcolt ugye egy kiállítást. Doros Ákosnak ez már a második büntetése volt egyébként, úgyhogy nem Doros Ákos, elnézést kérek, Doros Ákos ott van a pályán, de Juhász Károlyt küldte ki a játékvezető, csak mint hogyha Doros sem mutatott volna, de ő azonban ott van a pályán, tehát ő marad egy büntetésnél. Juhász Károly gyűjtötte be első személyi hibáját. 1 perc 30 másodpercig még előnyben a Tatabányon, a 19. percben járunk. Egyébként Lella nagyon szépen fölmegy a 9-esen, és be is vágja a tatabányék jubileumi 10. gólját. Ez itt már Lele 4. gólja. És most érzik úgy a gyöngyösiek, hogy ezt meg kell fogni, ugye első találatát. Gágy Gyula végzi el a középkezdést, és dobja Ivo Diaznak a labdát. Hát ők nagyon sokat játszottak egyébként a magyar válogatottban. Most már egyikük sem kerettag, de ha már a magyar válogatottnál tartunk, akkor ezt mindenféleképpen el kell mondani, hogy 8. helyen végzett a válogatott az Európa bajnokságon. Egy fantasztikus kezdés után egy visszaesett a csapat, és közel jó a blokk. Beesett a 6-oson belőle a labdával, ha jól láttam. Kúnya Péter volt az, szóval marad Bányásznál a labda. Szóval 8. helyen végzett a válogatott egy nagyon erős kezdés után, ugye emlékezhetünk az oroszokkal. Közben Gágy Gyula kapja a labdát, és megvan az első tatabányai gólja a második itt tartózkodása során Gágy Gyulának. Meg is kapja érte a kiemelt tapsot Gyula. 11-7-re módosul ezáltal az eredmény, és külön törölni kell. Juhász Károly került a földre. 21 perc telt el a második félidőből. Tehát emlékezhetünk, hogy a magyar válogatott ugye 24-24-re végzett a spanyolokkal, 31-31-re az oroszokkal, majd megverte a franciákat ugye 26-23-ra, ám a második csoportkörben már túl sok babér nem termett Koncsai Lajos tanítványainak, mindössze a horvátokkal sikerült x-elni egy már szinte tét nélküli mérkőzésen. Ez a támad a Gyöngyös, és meg is szerzik a 8. góljukat. Debreceni Dávid első találatát hegyezte. Most már mindenféle jel van az ő neve mellett, kapott már sárgát, volt már lent 2 percig, de megszerezte első találatát is. Debreceni Dávid, ugye ő az, aki Sándor
Ákos sérülése után jött a pályára, és hát ez nagyon hasznos tagja a Gyöngyösnek. Ez kijelenthető, hogy nagyjából 10 pár percnyi pályán töltött játékidő után. No, a 22. fejezre fordulunk, itt a tatabányai támadással. Ivo Diaz megy föl és dobja 12. tatabányai gólt. Ez Diaz második gólja. Április 6-án, 7-én és 8-án lesz egyébként az olimpiai kvalifikációs torna, melyen a macedónokkal, a brazilokkal és a svédekkel találkozik majd a magyar válogatott, és ezt követően egy héttel később szombaton és vasárnap lesz a Magyar Kupa 4-es döntője. Hát nagyon reméljük, hogy bármelyik csapat is akkor jó hangulatban olimpiai kvalifikációt magának tudható magyar válogatott hétvége után játszanak majd a csapatok közben. Az ismét pályára kerülő Pásztor Ákos hagyott ki egy félig meddig zicsert, mert egyedül vihette a kapura a labdát. Egy nagyon-nagyon elrontott keresztlabda. Nem tudom, hogy Gazdag Tibor volt, aki kimozdult a labda elől, vagy egyszerűen ennyire nem értették meg egymást a játékosok. Az biztos, hogy ez a lehetőség most kárba veszett. Harsányi pedig visszajött, Pásztor Ákos 2-t rontott. Így érezte Debre Viktor, hogy vissza kell hozni pályára Harsányi Gergőt. Bodó Rihárdot most először látom pályán, utána most van nála a labda, és most váltanak, ő kapja középen, fölmegy, és Kenyeres Pál kezei közé lövi a labdát. Halász Máté, kicsit tessék-lássék módon vezeti fel ezt a támadást. Ivo Diaz kilép le, és akkor érzi, hogy mit kell csinálni. Az egyes variációt mutatja Juhász Károly, úgyhogy ez a támadás forma, ez a támadás vezetés jön most a Gyöngyöstől. Kíváncsiak vagyunk, hogy ez mit jelent. Harsányi futott be egészen majdnem, hogy beállós posztig a saját játékosával, Debreceni Dáviddal, akit egyszerűen csak dicsérni tudok, nagyon harcos, nagyon jó játék, és Harsányi közben megkapta az első sárgalapos figyelmeztetését is. Dadog a labda Halász Máté kezében, ez most nem az ő mérkőzése, eddig legalábbis semmiféleképpen. Jó bejátszás, hárman is körbeveszik Debreceni Dávidot, akiről kiállítják, mert második személyi hibájával Dénest. Szabó György érkezik Dénes helyére, mert szükség van most az erős védekező játékosokra. Debreceni Dávid levegőt is alig kap, megszorongatta őt 3 játékos is egyszerre. Tehát meg volt az eredménye, sikerült kiharcolni a 2 perces kiállítást, úgyhogy most 2 percig előnyben támad a Gyöngyös. Debreceni Dávid pedig miután kiharcolt a kiállítást, lő egy gólt. Módosít ezzel az állás. Harsányi Gergő a labdával, Lele is már régen dobott gólt, amilyen jól indult ebben a félidőben, annyira visszaesett így a második részében a játékrésznek. 12-9-re vezet a Tatabánya, tehát 3 közt a különbség. Iváncsik Ádám futott keresztbe a fal előtt. Ivo Diaz passzába bele tud még nyúlni egy gyöngyösi kéz, így Harsányi Gergőig nem jutott el a labda, ám miatt elhagyta a játékteret, a játékszer így jöhet a Tatabánya. Ivo Diaz, hát kicsit véleményes, hogy ez vajon ért volna 2 percet. Ivo Diaz is összeteszi 2 kezét, hogy na pont ennyi percet ért volna ez a megmozdulás, és után keze van. A játékosok azonban nem így gondolták, hogy pályán maradhat. Jól látom, akkor Szalafai Gábor. Kéri a 3 métert. Rédei, Lele megy föl. Na, és hogyha emlegettem, hogy Lele nagyon eltűnt, akkor most mondhatom, hogy visszatért és megvillant egy újabb góllal, 13-9-re módosítva ezzel az állást. Lelákos 5. gólját láthattuk
19 másodpercig van még hátrányban a Tatabánya, eddig egész jól jön ki belőle a Bányász, és hogyha Harsányi Gergő ezt a labdát be tudja dobni, akkor ez hatványozottan igaz is lesz, és ez hatványozottan igazzá válik. Harsányi második gólját láthatjuk, a válogatott kiválósága szerzett labdát, és ezzel most telik le a Tatabánya hátránya. 2-1-re nyeri ezt a 2 perces periódust a tatabányai Carbonex Kc. Az a Tatabánya Carbonex Kc, melynek jövőre már nem a Carbonex lesz a névadó szponzora, hanem a Grundfos. Erről egy héttel ezelőtt állapodtak meg már a cég és a Bányász vezetői. Közben egy rossz bejátszás. Szabó fogja meg nagyon erősen Debreceni Dávidot, mutatta, hogy na uram, eddig sokat ugráltál itt mi nálunk. De a továbbiakban ezt nem kéne, de kéne az ilyen gól, mint amit Gágy Gyula dob. Gágy Gyula második gólját szerzi. Szabó György kiharcolta lehetőséget, Gágy Gyulát meg sikerült indítani, még nem állt fel a gyöngyösi fal, így már 6 közt a különbség, megnyugtatónak mondható 15-ös 9-es állás, 27. percben járunk már, csak 3 perc van hátra, és Kotormán, a nagyon sokszoros magyar válogatott Kotormán lövését védi Szente Gábor. Elmondhatjuk egyébként, hogy az egyfőre jutó válogatott, egy korábbi válogatott játékosok száma most ebben a periódusban igen magas a pályán. És egy jó a blokk után Iváncsik rohanhat, a legfiatalabb Iváncsik testén pedig ütemtelenül, fel sem ugorva, két lábról gyönyörűen szerzi első gólját. Mindezzel együtt a 28. percben immár a Tatabánya 16. találatát, 16-9, no most meglógott a Tatabánya. Ez egy olyan 5 perces periódus a mérkőzésen, amiről nagyon rosszul jött ki a Gyöngyös, még ez akkor is igaz, hogyha Halász Máté most beragaszt egy hatalmas találatot Szente Gábor kapujába. Szente ki is néz egyébként a kispadra, akitől valószínűleg számon kértek, ezt miért nem fogta meg, és mutatja, hogy hát majdnem leborotálta a haját ott a füle mellett Halász Máté lövése. Nincs egy ember, akinek odaért volna a keze egy ilyen gyorsan érkező lövés után. No, újabb tatabányai támadás, Ildó Diásznál a labda. Gágy Gyula ezúttal nem csak beállós, hanem egy kicsit ki is jön zavarni. Csinálja a helyet Doros Ákos mellett. Most kapja Gágy Gyula a labdát, ám beszaladt a hatoson belőle, vagy éppen csak csípte a vonalat, de az biztos, hogy szabálytalanul helyen járt, olyan helyen, ahol nem kellett volna. Gágy Gyula ugye elveszíti a labdát a Tatabánya. Másfél perc van már csak hátra az első félidőből, 16-10-es tatabányai vezetésnél. Tovább folytathatja a felzárkózást a Gyöngyös, ám nem ilyen lövésekkel, mint amit most engedett el Gúnya Péter, vagy megfordítva a dolgot. Hatalmas nagy védés volt Szente Gábor részéről, és most Debre Viktor teszi le a kis T betűt a jegyzőkönyv vezetői asztalra, úgyhogy most ő kér időt, 1 perc 24 másodperccel az első félidő vége előtt. Most érzi Debre Viktor, hogy még egy gyors tanácsot adnia kell fiainak, hogy a lehető legnagyobb különbségű vezetéssel térhessen a szünetre a Tatabánya. Most ugye 6 közt a különbség, de most biztos vagyok benne, hogy Debre Viktor egy olyan kombinációt mond a csapatának, talán észrevettek is részt a gyöngyösi pajzson, amit ki lehet használni. Egy olyan kombinációt mutat valószínűleg Debre Viktor, amivel esetleg fölállítható a mérkőzés során először a 7 gólos különbség is, és itt pedig a gyöngyösiek időkérés alatti megbeszélését láthatjuk, vagy most már csak a csata kiáltás. Meséljük, hogy ők mit fundáltak ki erre a közel másfél percre. Egyébként 3 találkozóval hangolt erre a találkozóra a Gyöngyös, az Egyesült Arab Emírségek válogatottját 31-19 arányban győzte le a Gyöngyös. Egyébként ezzel a csapattal találkozott, tehát ezzel a válogatottal találkozott Tatabánya is a felkészülés során. Ők 34-26-ra nyertek, és nem véletlen, hogy Magyarországon edzőtáborozott az emirátusok válogatottja, hiszen Hajdú János, aki korábban mind a magyar férfi, mind a magyar női kézilabda válogatott szakvezetői pozícióját is betöltötte. Ő most a szövetségkapitány az emirátusokban, és ezért hozta ide a csapatot. Másik 2 mérkőzésén pedig a Gyöngyös az Orosházában leigszett 34-re, míg a Cegledet 1 góllal 35-34-re verték a gyöngyösek, és már közben támad a Tatabánya, és meg is van a 17. gól. Védei István
jegyezte ezt a találatot, úgyhogy az utolsó percre fordulva 7 gólos immár a különbség a két csapat között. Jó variációt talált ki Debre Viktor. Halász, Juhász, vajon vissza tud-e jönni 6 gólra a Gyöngyös? Kotormán majd letépi a meszt Gágy Gyula Sándorról. Sándor időközben visszatért a pályára. Jó, olyan szempontból jó hír, hogy nem sérült meg súlyosabban az ujja. És most kapná a labdát Gágy Gyula és Szabó György nagyon szépen fogták meg a gyöngyösi beállót. Birkoznak egymással rendesen, önök is láthatják a képen. Klasszigálják egymást, próbálja megcsinálni a helyet Gál és Szabó között. Szabó meg szerintem most 2 percre kimegy. Igen. Nagyon nem értenek ezzel egyet a tatabányai játékosok és a tatabányai nézők. Egyébként várható volt, hogy valakit most lassan figyelmeztetni fognak a játékvezetők abból a 3-asból, ott a Gál, Szabó, Sándor trióból. Végül megelégelték a túl kemény védekezést, és Szabó György elhagyta a játékteret. Na még 4 másodperc van hátra ebből a játékrészből, és Halász Máté még betalál ember előnyből. 1 perc, 49 másodperc maradt még a gyöngyösiek ember előny. Technikai újításra, hogy próbálkozunk meg, azzal, hogy mutatjuk azt, hogy éppen időben hol járunk, ugye most már eredményjelzőnk van, és alá kikerült az, hogy időben hol tartunk. Úgyhogy noha én is többször elmondom félidő folyamán, ezt önök is láthatják. Az első támadást a Tatabánya vezeti, még 1 perc 30 másodpercig hátrányban vannak a fehérek. Rédei lövését pedig kitornázza. Kenyeres Pál a jobb alsó sarokból jöhet a Gyöngyös. Érkezik vissza Halász Máté, aki az utolsó gólt szerezte az első félidőben. Ezzel alakítva ki a 17-11-es állást a szünetre. Sándor irányít ezúttal. Bemegy a falba, és ez egy nagyon szép kombináció volt, ám a Tatabánya kapujába a félidőre beálló, vagy szentét váltó Bartos László szépen tette le névjegyét, és jobb lábbal kirúgta a kapuból a labdát, a kipattanó azonban a Gyöngyöshez került vissza, és jöttek a sárgamezesek. Szépen leteszik a szélre, Bartos ezt már nem tudja megfogni, megvan a 12. gyöngyösi gól, a szerzője pedig Szalafai Gábor jobb szélről. 17-12 tehát a mérkőzés állása. Rédei, Lele, Iváncsik fut el a sor előtt, a sorfal előtt. Lele csak bemutatja a lövést, nem lő ténylegesen. Ivo Diaz, ketten is nagyon keményen fogják, meg kiráncigálják a gatyájából a mezét. Pedig az nem volt még tűrve egy pillanattal az előtt. Kordán Bálintot löki be a hazason belülre Sándor Ákos, nem nincsen büntető, csak szabaddobás. Visszafogják a játékvezetők, 3 métert tessék megadni. Rédei felmegy, és elpattintja a kapu fölött mellett a labdát, ám nagyon nagy szerepe volt azért ebben Juhász Károlynak is, akinek ez most már a második kiállítása, de neki tényleg nagyon vigyáznia kell magára, hogy ne pontozódjon ki. Szóval Juhász szabálytalansága után elhagyja a játékteret, és 2 percig ember előnyben támadhat a Tatabánya. Na, hol van a rés a falon? Ezt keresi Ivo Diaz, Gazdag Tibor azonban beleüt a labdába, és ez elhagyja az alapvonalon a játékteret. Sarokdobásra jöhet a Tatabánya, Ivo Diaz nem passzol, csak most Rédeinek, Rédei pedig miáltal belül védekezett 2 gyöngyösi játékos is, kiharcol egy 7 méterest. Mind Koller Tamás, mind pedig Gazdag Tibor a hatoson belül állt, és így az első 7 métereséhez jut a hazai csapat, amit ha minden igaz, akkor Lele Ákos fog elvégezni, már jön is, hogy kapura lőhessen. Lele vagy Kenyeres, ez itt a kérdés. Lele. 18-12. Lele Ákos 6. gólját szerzi, az első 7 méteren.
1 perc 20 másodpercig van még előnyben a Tatabánya, vagy ha úgy jobban tetszik, akkor 1 perc 20 másodpercig támadhat most hátrányban a Gyöngyös. Halász, Gazdag Tibor, Sándor Roland, ismét Halásznál a labda. Nagyon masszív a tatabányai fal, komoly a lábmunka, és komoly ez a blokk is Szabó György mellé. Húzhatunk fel egy piros pontot. A tatabányaiaknak szólunk, természetesen a gyöngyöség szempontjából ez nem volt szerencsés. A labda azonban a Gyöngyösnél marad. Megállítja Fordán Bálint a betörni igyekvő Balogh Zsoltot. Balogh Zsolt megint eltűnt. Balogh Zsolt megint eltűnt, lőtt 2 gólt a mérkőzés legelején, aztán egyet az első félidő vége fele, ám közte volt egy nagy szünet, és most sem nagyon mondhatom a nevét. Szerintem lassan fogok kapni egy SMS-t a gyöngyösiektől, hogy emlegessem én azt, hogy Balogh Zsolt eltűnik, mert amikor én kimondom, hogy Balogh Zsolt eltűnik, azonnal egy gólt ragaszt a tatabányaiak kapujába. Úgyhogy Balogh megszerezte a 4. gólját, kezdve már a 13 gólos a Gyöngyös, és 2-s emberelőnybe kerül 4 másodpercig a Tatabánya, elhagyhatja a teret Holler Tamás, aki belekapott Ivo Diaz arcába, reméljük, hogy a szemébe nem, és abból nem történt semmiféle sérülés. Láttunk már nagyon komoly sérüléseket kézilabda pályán, amikor belekaptak valaki szemébe, emlékeztetünk ugye a lengyel játékosnak a történetére, aki el is vesztette félszeme világát. Igaz, hogy már azóta visszatért. Hát nagyon reméljük, hogy Ivo Diaznak a sérülése csak ideig, óráig tart, és gyorsan helyre hozza a tatabányai orvosi stáb. Úgyhogy támadás most érkezik be Harsányi Gergely. Nem nincsen szükség Harsányira, mert Lele egyedül is megoldja a helyzetet. Úgyhogy ő immár 7 gólos, 5 perc telt el a második félidőből, amikor már 19-13-ra, azaz ismét 6 góllal vezet a Tatabánya, és még 1 perc 38 másodpercig játszhat előnyben a hazai csapat. Halász nagyon szép, gyönyörű, nagyon nagy gólt lő. Halász Máté kezdi megtalálni a jobb felső sarkot. 5. gólja volt ez már Halásznak, 19-14. Harsányi irányít ezúttal, hogy Diaz kényszer pihenőn a padon. Gyönyörűen teszik le közben Iváncsiknak a labdát. Lele pedig nagyon-nagyon elkapta a fonalat. 7. gólja után a 8-at is megszerzi. Zsinórban 5 perc játék után 20-14, 55 másodperc maradt még a gyöngyösi hátrányból, úgyhogy szerintem kijelenthető ezt az utóbbi pár percet, amit szinte végig előnyben támadhatott végig a Tatabánya, nagyon jól használták ki, és hogyha ebből most sikerül újabb gólt szerezni, akkor főleg, ám gól nincsen, de kiállítás van. Dínes indult el a kapu irányába, lebirkózta őt Halász Máté, úgyhogy ő is 7 percig egészen biztosan nem tér vissza a pályára. Ugye 2-s előnyben 39 másodpercig a Tatabánya a Gyöngyössel szemben. Hatalmas lehetőség ez most a bányász csapat előtt. Lele, Harsányi is a pályán. Lele nagyon elkapta a fonalat, de ez most a kapufán csattan. Talán, hogyha most egy picit talán azt mondta volna Lele, hogy lepasszolja valakinek, talán kicsit önzetlenebb lett volna. Lehet, hogy jobban jár ezzel a lehetőséggel a Tatabánya, már csak 14 perc a 2-s előnyből, vagy a hátrányból, és közben egy kapura lövési kísérlet, nem elpattog a háló előtt a labda, gól azonban nincsen. Szalapai Gábor próbálkozott meg gólszerzéssel, közben visszatért a pályára az előbb kiállított Holler Tamás, és hátrányból is betalál Szalafai Gábor, ami előbb nem jött össze, az másodjára, igen, 55 másodpercig Halász még nem jöhet vissza a pályára, de ez nem zavarta a Gyöngyöst abban, hogy egy gólt azért beragasszon Bartusz László kapujába.
Harsányi. Harsányi beteszi Fordának egy gyönyörű bejátszás, követően Fordán Bálint fölugrik és megszerzi a Tatabánya következő gólját. Fordának immár a második gólja. Támad ismét a Gyöngyös. Gazdag. Sándor. 10 másodpercről jöhet vissza Halász. Nem addig szerintem megpróbálkozik kapura lövéssel a sárgamezes alakulat. Bizony, ám ez bevágódik a blokkról. 3-2-1 és már jöhet és vissza Halász, és nagyon hiányolják a játékvezetőik ezeket a nézők. Nem jut el a kapuig a labda, ez már passzív. Hát jó sokáig hagyták játszani a Gyöngyöst a játékvezetők. Nagyjából a 6. kísérlet, ami eljutott a kapuig, de ha már eljutott a kapuig, akkor a hálót is célba vette a lövést. Bartusz László próbált védeni, ám lábáról még noha megpattant a labda, ám az utat talált a kapuba. Ivo Díaz még mindig ápolják, úgyhogy Harsányi továbbra is irányítóként a pályán. Ilyet már láthattunk tőle itt Tatabányán nem egyszer, sőt, kényszerűségből már a válogatottban is játszott irányítót. Abban a válogatottban, ahol nemrég bemutatott az a Lele Ákos, aki már 9. gólját szerzi, hát nagyon-nagyon pipa kenyeres pál. Tehát olyan pipa kenyeres pál, hogy most le is jön a padhoz és cserét kér. Egyszer nem tud ő mit kezdeni Lele Ákossal, úgyhogy érkezik be a pályára Tamási Zsolt, egy kapust cserél a Gyöngyös, közben pedig támad a sárgamezes alakulat. Halásznak egy rossz passz, nem sikerül megszerezni a kicsorgó labdát, Balogh Zsolt gyűjti be. Ismét passzívot reklamál a tatabányai közönségen, még nincsen fönt a játékvezető keze. De a tatabányai keze sincs a magasban, nem adják meg magukat védekezés során sem. Ez a labda pedig elsuhant a kapu előtt mellett, úgyhogy jöhet a Tatabánya le gyönyörűen a szélre, és a legfiatalabb Iváncsik testvér, nem a legidősebb Kanyó. Ők is 3-an vannak, akár csak az Iváncsikék, de ez most Kanyó Ádám volt. Kanyó Ádám szerez gólt, és Balogh Zsoltot közben még ki is szórják a játékvezetők. Meglökte a levegőben Kanyó Ádámot. Éppen látható Kanyó Ádámot, és immár 23-16 az eredmény, úgyhogy szépen lassan kúszik a különbség. Egyre magasabbra és magasabbra, már 7 gól van közte. Az első fél ugye 6-tal nyerte a Tatabánya, 17-11 volt, pedig 23-16. Nagyon reklamálja a tatabányai közönség a passzívot. Az utóbbit na most kerül fel a játékvezető keze a magasba. Lőni kell, Halász lő, ám Bartusz gyönyörűen véd, és sikerül Kanyónak begyűjteni a labdát. Kanyó már rohan is előre, lendületben a Tatabánya. Ezek percek most a fehérmezesekről szólnak. Ismét Kanyóhoz kerül a labda, úgyhogy újabb találat. Méghozzá a harmadik Kanyó részéről. 1 percig még emberelőnyben a Tatabánya, és az újonnan beállt Tamási Zsolt még nem találkozott a labdával, de Kanyó Ádám már 2-szer is betalált mellett, úgyhogy Kanyó fölavatta. Azért mondom ugye, hogy a legidősebb Kanyó testvér, mert a 2 fiatalabbik, Bence és Balázs a Tata színeiben ma már pályára lépett. Iváncsik Gergő szintén pályán volt már, hogy a testvéreknél tartunk. Iváncsik Tominak meg ugye sajnos elszakadt az előső térszalagja. Míg az oroszok ellen az Európa-bajnokság, úgyhogy ő már nem lehetett itt, és közben támad a Gyöngyös, és hát a lépést mutattak volna a játékvezetők, de az nem lehet, mert akkor nem maradhatott volna a Gyöngyösnél a labda. Szabálytalanul rontott ki egy tatabányi játékos falból. Halász le egészen a szélre, és onnan nem sikerül Szalafai Gábornak a gólszerzés. Ivo Díaz közben meggyógyult, szerencsére áthámozza magát 1, 2 és 3 gyöngyösi játékoson is, és meg is van a 24. gól után a 25. tatabányai találat, a 17. percben járunk, 11. percben járunk immár, Ivo Díaz pedig újabb gólt szerez, közben kiegészül a Gyöngyös. 25-16, immár 9 közte a különbség. Hát ez most már egészen megnyugtató előnynek titulálható tatabányai
szempontból. A Gyöngyös most mindent megtesz, hogy kapaszkodjon a fejembe, egyszerűen nem érzem az erőt a gyöngyösiekben, nem érzem azt a kreativitást, amivel esetleg át tudják játszani a tatabányai falat. Egész hosszú most már a gyöngyösi gólcsend, mindössze 5 gólt szereztek ebben a játék részben 12 perc leforgás alatt. Halász azonban ezt a gólcsendet most megtöri. Nem is Halász, elnézést. Sándor Roland volt az, akinek elsült a keze. Ezzel megvan az első gólja Sándor Rolandnak. Próbál visszajönni a Gyöngyös a meccsbe. Meg egyáltalán a párharcba, hiszen lesz még egy találkozó, ezt sem szabad elfelejteni. És ugye akkor ott ismét nulláról innen indul. Harsányi gyönyörű gól szerez. Harsányi gyönyörű gól szerez, úgy látom, hogy Gebre Viktor most azzal kísérletezik, hogy Harsányi Gergely átlövőként vagy irányítóként mire képes. Hát ez most mutatja, hogy nagyon sokra. És mire ezt végigmondom, kimarad egy újabb gyöngyösi lehetőség, ezt már Halász rontotta el. Ivo Diaz, akinek a sérülése szerencsére nem volt súlyos, folytathatta a játékot. És sikerül kipiszkálni Pásztor Ákos lövését a jobb felsőből Tamásinak. Labdaszerzés, Lele Ákos indítja. Pásztor vajon megszerzi első gólját? Meg. Ebbe is belenyúlt egyébként Tamási Zsolt. Ám miáltal nagyjából már 3 méterre se volt a kaputól, amikor felugrott a fiatal tatabányai szélső. Esélye nem volt a gyöngyösiek kapusának, és itt látszik az eredmény, 27-17 és 14 perc telt el nagyjából, tehát már a 14. percben járunk. Csak a lövőcselt mutatja be a gyöngyösi játékos, sikerül elcsípni a labdát, ketten is indulnak, Pásztor és Kanyó is indul a kapu irányába, Pásztor csak elvonta Tamási figyelmét, és Kanyó pedig megszerzi 4. gólját, és most úgy érzik a gyöngyösi padon, hogy bizony Nagy Károlynak most időt kell kérnie és beszélni fiaival, mert immár 11 közt a különbség, ez pedig hát közel sem sorolható abba a kategóriába, amit még a mérkőzés előtt Tatabány olyanoknál, hogy egy teljes csapattal léphettek most pályára a Gyöngyös ellen. Bartusz László pedig fantasztikusan véd, és ez pedig láb így, nem tudom, hogy önök látták-e, mert nem láttam a monitor, hogy utalértük ezt az indítást. Lényeg az, hogy kirontott a kapujából az indításra Tamási, ám nem tudta megfogni a labdát, rápattant a lábára, így szabad dobásra jöhet a Tatabánya. Így noha nagyon rossz indítást kapott Iváncsik Ádám. Igen, méltatlankodott is egyébként. Maradt a labda a Tatabányánál. Ánec, mire végig mondom, megszerzik a támadás lehetőségét. Gyöngyös, kicsit kaotikus a mérkőzés, ketté szakadt a pálya. Gazdag Tibor kerül a földre, még hozzá Pásztor Ákos jóvoltából. 28-17 továbbra is, mióta időt kértek a gyöngyösek, azután nem esett gól. 15. percben járunk egyébként. Folytathatja a támadás fűzést Gyöngyös. Sándor Roland és Sándor Ákos is a pályán, ám kapura ezúttal Balogh Zsolt lőhetett, és már kérik is a törlésen a partisos ember, aki fölcucálja a területet, és Sándor kiarcol egy büntetőt, kiállítás nincsen, de Gazdag Tibor Bartuccal nézhez farkas szemet. Meglátjuk, hogy sikerül-e a gólszerzés büntetőből. Gazdagnak egy gólt már dobott 7 méteresből, vajon összejön a második is. Első csak egy lövőcsel, a második pedig mellé pattan, úgyhogy Gazdag Tibor 2-ből csak egy gólt tud szerezni büntetőből. Marad a 28-17-es állás, 11 góllal vezet a Tatabánya. Harsányi irányít az utóbbi percekben folyamatosan. Most Diazzal váltanak, Diaz bemegy a falba, és egy gyönyörű labdát kap és megszerzi a 29. tatabányai találatot Balogh Zsolt mellől. Két
szépen látható Ivo Diaz, és védekezésben is benn marad, forgatja csapatát, rendesen rotálja Debre Viktor. Esetleg olyan variációkat is kipróbálni már a biztos vezetés tudatában, amit mondjuk szoros mérkőzésen nem biztos, hogy bevetne. Közben láb, Szabó György lábára pattant a labda. Halász Máté és Balogh Zsolt játszanak össze. Sándor Roland is beszáll, Balogh kapja, Balogh teszi le a szélre, ám ott nem tud Szalafai beugrani. Balogh Zsolt pedig most átlövi a tatabányai falat. Bartucon is kifog az immár 5 gólos Balogh Zsolt. Ivo Diaz, megint rácsapnak Ivo Diazra, és nem hiszi el, hogy ezért nem jár kiállítás, pedig nagyon-nagyon lent szeretné látni a padon Koller Tamást, és ha jól látom, a nyakára csaptak rá a tatabányai irányítónak, aki nagyon-nagyon ugyan néz most a játékvezetőre. Miután az előbbi ütés után sem kapott senki sem büntetés a gyöngyösiek közül, és ez most is elmaradt. Ivo Diaz, hát ha begugrul Ivo Diaz, akkor lehet, hogy még rosszabbul járnak a gyöngyösiek, mint hogyha kiáltottak volna tőlük valakit. És közben először a pályán, ha jól látom a mérkőzés során, nem már másodjára, de Bodó Richárd első gólját szerzi, egyszer már volt fent. Most lepocsizik Debre Viktorra Bodó Richárd, és Sándor Rolandnál közben a labda. Halász, úgy látom, hogy támadásban 3 ember szabja a Gyöngyösre a formát. Sándor Roland, Halász Máté és Balogh Zsolt, ezúttal Balogh Zsolt pontatlanul passzol Szalafai Gáborhoz, itt pedig a tatabányai B közép, lendületlenül buzdítják kedvenceiket. Közben elvégezte a Gyöngyös a sarokdobást, Gazdag Tibor, Balogh Zsolt, nem jó a bejátszás, ellopja a labdát. Gyönyörűen lopja el a labdát a tatabánya, és közben törölni kell, mert Ivo Diaz megint megdolgozza, Ivo Diaz megint a földre került. Hajt küzd a magyar válogatott korábbi játékos, és itt láthatják, hogy azért noha vannak üres székek a lelátón, kb. 800-an vannak itt Tatabányán, a hátsó kapu fölötti résszel együtt is, úgyhogy a szerda esti időpont ellenére is sokan gondolták úgy, hogy érdemes az esti programnak a Tatabánya és a Gyöngyös összecsapása. 30-18 az állás, a 19. percben lépünk már. Gály Gyulát figyelmeztet a játékvezető, hogy kicsit higgadtabban, nyugodtabban tessék a falban Debreceni és Koller között. A Gály Gyula csinálja a helyet, kérni a labdát, de nem kapja Bodó. Halsány gyönyörűen játsszák le Iváncsiknak a labdát, és miáltal Iváncsik előtt ott van a hely, így Iváncsik be is talál. Iváncsik ellen már 2 gólos. Úgyhogy a harmadik, a legfiatalabb Iváncsik testvér is megvillantja magát. Egyébként azt mondják, hogy belső körökből, ezt mindjárt mégis mondom, hogyha meglátjuk, hogy mi lesz ebből a támadásból, hát 7 méteres. Sándor Roland volt, aki kiharcolta ezt a 7-est, mert nagyon méltatlankodnak a tatabányaiak, hogy ez most pontosan miért is. De az egészen biztos, hogy a büntetés nem marad el, hiszen Balogh Zsolt megszerzi 6. gólját. Ezúttal Gazdag Tibor nem merte vállalni, vagy nem akarta vállalni a lövést, és a büntető elvégzését Balogh Zsolt azonban biztos kézzel értékesítette a harmadik gyöngyösi 7 méterest, 19. gólját szerezve ezzel a csapatának, 31-19. Hát azt mondják egyébként a legfiatalabbik Iváncsikra, hogy ez hihetetlen módon tehetséges, az a minimum, hogy annyira, mint a testvérei, úgyhogy én azt mondom, hogy a magyar kézilabda sport örülhet, hogyha egy újabb Iváncsik kilövi magát. Tehát aki szereti a magyar kézilabdát, az olyan is örülhet, hogy a Gály Gyula lefordul és lő egy hatalmas gólt az ellenfél hálójába. Hát szerintem a gyöngyösi szurkolókon kívül most mindenki elismerően csettintett egyet, hogy egy Gály Gyula megint megcsinálta a helyzetet, és benyomta a maga harmadik gólját. 32-19, 20. perc is eltelt. Közben a földre kerül Gazdag Tibor, és nem sikerül bejátszani Debreceni Dávidnak a labdát, és törlés. Nincsen olyan
hihetetlen meleg a csarnokban, tehát a pályán azt azért fornak. Az indulatok azért szerencsére nem is, de nagyon megizzadnak a játékosok, úgyhogy egyre több a törlési szünet. Debreceni Dávid fogja közben elvégezni a szabaddobást. És az utolsó 10 perc kezdődik most. Sándor Roland. Ivo Diaz kap el a labdával, már megmenteni nem sikerül azt. Gyönyörű gól Halász Mátétól, ezzel a 6. gólját szerzi egyébként a gyöngyösiek játékosa. És miközben a Tatabánya jöhet középkezdéssel, azért mindenféleképpen elmondanám, hogy ma is vannak szponzoraink és támogatóink, akik nélkül nem valósulhatott volna a mai közvetítés sem. A Hardwerker, a legjobb hardverek egy helyen, www.hardwerker.hu oldalt tessenek keresni, hogyha bármilyen hardware problémájuk van, hogyha bővíteni szeretnék számítógépkel, akkor mindenféleképpen. Közben kap egy hatalmas nagy pofon Bodó Richárd, és Debreceni Dávid második 2 perces büntetésével sétálhat is le a pályáról. Tehát a Hardwerker az egyik támogatónk, a Focusys.hu, hogyha internetes oldalak kivitelezését szeretnék megtétetni valakivel, hogyha valaki keresne, aki internetes oldal kivitelezéssel foglalkozik, akkor keresik a Focusys.hu-t, és a THR is támogatta ezt a mai közvetítést, úgyhogy www.t-hr.hu 2012-ben is segítenek az álláskeresésben, ez a mottójuk idén is, úgyhogy ha valakinek esetleg ne lenne munkája, az keresse a THR. Hát Gágy Gyulának van munkája, olyannyira, hogy 4. gólját szerzi a beállós. Lenne munkája a gyöngyösi falnak is, ám olykor munkanélkül maradnak, meg Gágy Gyula egyszerűen simán állva hagyja őket, de hát ezt most meg tudta tenni, hiszen ember előnyben támad a Tatabánya. 13 góllal vezet a Tatabánya, és 1 perc 10 másodpercig tart még az ember előny. Gazdag. Sándor. Törlődik gazdag Ivo Diaz és Tínes szorításában. Balogh Zsolt érkezik, de ő sem meri elvállalni a lövést, lassan már passzívot reklamálnak, Ivo Diaz megszerzi a labdát, Gágy Gyula kezével azonban kiperdül az átadás, ez most egy kicsit pontatlan volt, talán nem kellett volna ennyire kapkodni, úgyhogy ismét támadhat a Gyöngyös, még 40 másodpercig hátrányban a sárgamezes csapat. Na, egy újabb labdaszerzés, Ivo Diaz ezt most már egyedül viszi végig, és ütemtelenül, de gyönyörűen megszerzi immár 5. gólját Ivo Diaz. Úgyhogy az első pár perc, az első 10 perc szoros mérkőzése után végül egy könnyed tatabányi győzelemnek lehetünk tanulni, már csak 7 perc van hátra a mérkőzésből, és azt hiszem, hogy 34-20-as állásnál kijelenthetem, hogy ez a meccs most már egészen biztosan megvan a Tatabányának is, és hogyha nem változik a játék képe, akkor a visszavágó is szinte már csak a formalitásnak tűnik. No, de azért ennyire ne szaladjunk előre, szaladjon inkább csak Gágy Gyula a gyöngyösi falba, jön Harsányi is támadásba. Egyébként érdekességképpen azért megemlíteném, hogy Gyöngyös tavaly is a Tatabányi ellen búcsúzott a Magyar Kupasorozattól, akkor a negyeddöntőben, akkor is a negyeddöntőben találkoztak a felek, és 32-24-re győzött a Tatabánya, az akkor még csak NB1B-s Gyöngyös vendégeként idegenben. Harsányi megy föl, nem dob, Bodó megteszi ezt helyette, egy kicsit fölé száll a labda, vagy talán nem is kicsit. Jön a Gyöngyös. Kollep nem vállalkozott a lövésre, megteszi ezt azonban Szalapai Gábor. Lövése utat talál a kapuba, harmadik gólját szerzi a gyöngyösiek jobbszélsője. Bodó, Harsányi, vajon kikapja, Rédei kapja a labdát, Rédei is régen volt már a pályán, most visszadobja őt a vízbe. Képletesen mondva Debre Viktor. És ha már itt van Rédei, akkor egy kiváló paszt is ad, ám közben Gágy Gyula szabálytalanul zár, szabaddobáshoz jut a Gyöngyös. Egy nagyon gyors leforduláson Debreceni Dávid már ott volt a hatoson, meg is látta őt csapattársa Szalafai, és Debreceni Dávid megszerzi harmadik gólját. Neki már nagyon kell figyelnie, hiszen már kétszer volt a büntetőpadon. Ha még egyszer kap egy 2 perces kiállítást, akkor többet már nem jött vissza. Bár teszem hozzá, hogyha
kiáltanánk 2 perc, akkor túl sok, mert nem is lenne hátra a mérkőzésről, mert csak 5,5 perc választ el minket a végső dulaszótól. 34-22-es tatabányai vezetésnél Harsányi közben, Pásztor Rédei, és Rédei a kapufa belső éléről pattant ki az oldalvonalon túlra a labda. Halász már vezetés a támadást. Balogh Zsolt azonban nem teszi le Szalafainak a labdát, hanem önmaga próbálkozik, és Iváncsik Ádám már megint méltatlankodik, hogy egy nagyon rossz indítást kapott már megint Bartuctól, úgyhogy hiába rohant el már megint, és most meg Gágy Gyula indítja rosszul Iváncsikot. Hát Iváncsik nagyon, most már csak mosolyogni tud ezen az egészen. 3 indítás is rosszul sikerült, és végül Gazdag Tibor fejezi be ezt a kaotikus rohanást egy góllal. Igen, ott láthatják fönt a képernyő tetején Iváncsik Ádámot, így megfogta a térdet, és mondja is Boldognak, hogy uraim, legközelebb kicsit pontosabban tessenek már célozni, mert rohangálok itt föl, mint pók a falon, de csak a labda nem jut el hozzám. Harsányi. Rédei, ismét Harsányi fölmegy és lő egy hatalmas gólt, ahogy fölment Harsányi, és ahogy pillant a keze, már egészen biztos voltam benne, hogy ez a labda csak a kapuba zúghat be. 4. gólját jegyzi a magyar válogatott kiválósága. 35-23. Törlést kér Halász Máté. Sándor Roland. Balogh Zsolt. Ezt a figurát látszott, hogy kijátsszák a beállósra. Nem sikerült még így sem tartani Debreceni Dávidot, aki megszerezte így már az én feljegyzéseim szerint 4. gólját, a kijelzőn csak a 3. szerepel. Én azonban azt mondom, hogy szerintem ez Debrecennek immár a 4. gólja volt. 35-24 próbálja tartani a 10 gólos különbséget. Visszajönne 10 gólos különbségre a Gyöngyös. Harsányi játsza be Gágy Gyulának a labdát, Gágy Gyula befordul, de nem hagyják se Debreceni Dávid, se pedig Koller Tamás, hogy beforduljon Gágy Gyula. Egy kínai figura lett volna, hogyha sikerült volna megcsípni Pásztor Ákosnak a labdát. Koller rohan, hatalmas lendülettel, és meg is szerzi első gólját, és ezzel most 10 közte a különbség, zárkózik vissza a Gyöngyös, még 3 perc hátra a mérkőzésből. 35-25. 10 belül tudod zárni a Gyöngyös, akkor azt mondanám, hogy talán még lenne esély lelkileg fölkészülni a visszavágóra, és elhinni, hogy van esélyük a visszavágón. És hát ehhez most az utóbbi percekben minden lehetőséget meg is ad a Tatabánya, mert egy Harsányi góltól eltekintve túl sok pozitívot nem tudnék megemlíteni az utóbbi 5 percből a tatabányai oldalról, hát annál többet tudnék mondani a gyöngyösiektől, és hogy előbb dicsértem Harsányt, akkor másodjára ez már nem tehető meg, vagy gyengébben lőtt, vagy ki szagolta Tamási Zsolt, hova várhat egy Harsányi lövés. Debreceni Dávid nem tudja megszerezni 26. gólját Gyöngyösnek, Bartuc László a combja élével kipaskolja a labdát, és kikéri ebben a félidőben az idejét Debre Viktor is. Valószínűleg ő is érzi, hogy most nem szabadna följebb engedni a Gyöngyöst, hogy mennyi perc van hátra a találkozóból. Szerintem az egyetlen nagy kérdés, hogy lesz-e 10-nél több közte, vagy egy számjegyű lesz a különbség a két csapat között. Tatabányák hajtanak a 11-re, a Gyöngyösiek pedig a 9-re vagy a 8-ra. Meglátjuk, hogy melyik jön be. Dénes jött most be Harsányi helyett irányítani. Meglátjuk, hogy ő mit tud kezdeni a csapattal. Vált Bodóval, ismét Dénesnél a labda.
Dadog Alaszti, el is veszik a gyöngyösiek, itt támadhatnak. 1 perc 20 másodpercig még a mérkőzésből. Rossz a bejátszás Debreceni Dávidnak. Na, Iváncsik most megkapja az indításon a labdát, és hogyha ő megkapja a labdát, akkor be is dobja. Na most mutat, hogy uraim, így kellett volna az előzőekben is csinálni. Látod? Mutatja Bartusznak. Látod, Laci, hogyha jön Alaszti, akkor én azt bedobom, úgyhogy legközelebb is így közé. No, jöhet a Gyöngyös. Még 1 perc, beléptünk az utolsó percbe, 36-25, a gyöngyösi szurkolók már öltöznek. Gyorsan indulnának is haza, mert ez nem volt egy szép mérkőzés az ő részükről, 11 közt a különbség. Ezt, ha minden igaz, valószínűleg már végig támadja ezt a maradék 30 másodpercet a Gyöngyös. Szabó György blokkolt, már csak 25 másodperc a mérkőzésből. Kíváncsi vagyok, hogy jelzik-e még a játékvezetők, hogy ez egy picit passzív. Igen, most teszik fel a kezüket, Bartuszon megpattan a labda, és még van egy lehetőség. Iváncsik rohan, Iváncsik megint nem kapja meg a labdát. Hát, önök nem láthatják Iváncsik Ádám arcát, de nem az volt ráírva, hogy nagyon boldog lenne. 5 másodperc még a végéig, 1 lövés, 1 blokk, és Iváncsik még elrohanna a kapuraló, de Tamási rá lép a labdára, és ezzel itt a vége, 36-25-re nyer a Tatabánya a Gyöngyös ellen a Magyar Kupa negyeddöntőjének első mérkőzésén. Lesz még egy visszavágó, de én azt mondom, hogy ha nem javul nagyon nagyot a Gyöngyös játéka, vagy nem szedik magukat otthon jobban össze, akkor szinte csak formalitás a találkozó lejátszása.